már ki a Józsit. Küldjék már ki a Józsit, mert meghoztuk a testvérét. Mondják meg neki, hogy meghoztuk a testvérét. 40 éve nem látta. Az nem tudom, hogy ki az. I was at a party with my mind in the gutter. She walked in behind me with a friend and a brother. Stepped onto the dance floor shaking her hips. I thought I might bust when she Jó napot, ő Józsi? Tiszteletem. Fehér József vagyok. 70 éves leszek. 70 éves, akkor igen. Tulajdonképpen megrázó pillanatok következnek most. Na, arról van szó, hogy milyenek? Tulajdonképpen szépek is, tragikusak is, de meghoztuk a testvérét, az Ödönt. Nem ismersz meg. 40 éve nem látták egymást. 50. És hol született maga? Hát itt született. Dukán? Vász Dukán? Hát egy alomból, hát öleljék már meg egymást. Igen? Hát öleljék már meg egymást. Nem tudom. Nem emlékszek rá. Hát a 40 év... Legyen 50. 40 év... Igen? Legyen 40 év vagy 50 év, de nagyon örülök neki, de azért a fehér családra nagyon Hányan voltak testvérek még? 7-en. 7-en? Ó, hát akkor belefér. Akkor lehet, hogy ő az, aki 60 éve nem látott. Az. De hogy... Nem kerültünk között, Istenem. Hát én nem tudom ezt. Kisgyerek korában, valamikor akkor találkoztam, mert én 33-ban születtem, és akkor találkoztam vele, de hát most nem tudom. Örülök meg, hogy találkoztunk. Azt hittem, elcsuklott a hangja. Elcsuklott? Miért? Nem csuklik el ez. Miért csuklod el? Jó, én reméltem csak, hogy így lesz. Ez fehér gyerek. Idézzünk föl valamit a közös gyerekkorukból. A fehér sárról mit tudnál mondani? Az család mind egyformán. Mit csináltak azzal a fehér sárral? Milyen fehér sárral? Hát az gyerekkori emlék lehet a fehér sár, nem? Hát a fehér sár annak idején, hogy most mondjam azt, hogy itt születtem Dukán, meg aztán... Tehát a testvére is itt született, de mondják, valamit idézzen föl a gyerekkorukból. Amikor a tisztelendő urat elgáncsolták. Volt ilyen? Itten nem volt. Nálunk ilyesmi nem volt. Nem volt. A tisztelendő urat nem gáncsoltuk el. Ilyesmi nem volt. Akkor az a testvére volt. Azt. Csak ő nem, lehet, hogy akkor nem együtt voltak. De akkor lehet, hogy itt aludna a testvére, hát hiszen... Van neki helye. Ha bőve. Akár örökre is. Mi? Akár örökre is. Hát, ha örökre is. Miért? Hát nincs neki helye? Nincs neki, hát úgy találtuk meg. Az sokkal nehezebb volt megtalálni, mint megtalálni a testvérét. Aha. Elférsz nálunk. Úgyhogy. I was at a party with my mind in the gutter. She walked in behind me with a friend and a brother. Stepped onto the dance floor shaking her hips. I thought I might bust when she licked her lips.